Aki ezt tette, jelentkezzen! Na mi lesz? Nem érdekel, én tudok várni. Én várok! Hogy te milyen bénán vársz? Életemben nem láttam ilyen rosszul várni. Róna, hagyjál már végre békén! Mindennek van határa, jelentkezzen! A zene az jó. Kecske! A főnök tudni akarja, ki követte el a bűnt, és miért tettem. 4 lába van, asztal. Aki bevallja a büntettet, az kap tőlem egy szendvicset. Milyen szendvicset? Epreset. Eszedbe jutott valami? Nem, csak a hajamon állsz. Ja, bocs. Főnök, megtalálhatjuk a bűnöst, ha nem jelentkezik is. Tényleg? Nem nehéz, tudjuk, hogy egy munkagyilkos fegyver. Na és? Na és? Nyilván az az lesz a bűnös, akinek van bunkója. Tehát ez a megoldás. Loving you too long to stop now. And you want to be free. My love is growing stronger as you become a habit to me. Ooh, and loving you too long. Te hingani, mindig elfelejtem.